Üdvözlök mindenkit! Nos, az a helyzet, hogy egy ideig még nem lesz új rész, de viszont mikor megláttam, hogy már több mint 100-an lájkolták a Facebook oldalt, úgy döntöttem, hogy csinálok egy ilyen kis különkiadásszerű videót. Lássunk is neki! Ezt a fotót mindenki ismeri. Rózsa Sándor leghíresebb fotója. Tökéletesen látszik rajta, hogy is nézett ki, viszont a többi dolog nem igazán látszik. Milyen viseletet hord? Van, aki azt mondja, hogy fekete ing van rajta, van, aki pedig azt, hogy egy kabát. Nézzük meg ugyanezt a képet, csak kicsit világosabban. Most már látszik, hogy ez egy kabát. Elemezzük ezt a képet. Legalul egy fehér inget hord, azon egy álogalléros fekete mellényt. Pontos számot nem tudok, de valószínűleg 25 darab pityka van a mellényén. Biztos lesznek olyanok, akik most belém kötnek, mert a nyakán nem fehér ingallér van, hanem fekete. De az nem az ingallérja, az egy nyakra való, ami akkoriban divat volt. Valószínűleg egy selyem nyakra való. A nyakravalót kétféleképpen hordták. Az első úgy történt, hogy a nyakon körbetekerték, majd elől megkötötték, úgy, hogy a végei lelógjanak. A második pedig úgy, hogy az úri divatot utánozva többször körültekerték a nyakon, és a végeit a megkötés alá dugták. A fotón Rózsa Sándor az utóbbi technikát alkalmazhatta, ezért is olyan szoros a kötés, és ezért is olyan megtévesztő. És akkor most nézzük meg a kabátot. Ezt a kabátot többféleképpen is hívják. Ujjaslajbi, mándli, valaki még Spencer zubbonynak is hívja. Állítólag ezt a kabátot Kufsteinben adták Rózsa Sándorra, hogy lefotózhassák. És sokan azt mondják, hogy ez egy osztrák viseleti darab. De ezt cáfolja egy makói népviseletet ábrázoló festmény. Hajszál pontosan úgy néz ki, mint Rózsa Sándor kabátja. Így hát biztosak lehetünk abban, hogy ez egy magyar viselet. Elemezzük még jobban. A kabátot zsinórozás díszíti, ami egyben a gombolást is lehetővé teszi. Lehajtható gallérja van, de a gallér alatt is találhatóak zsinórok és gombok, így a kabát nyakig begombolható, és így akár állógalléros kabátot is csinálhatunk belőle, ami rengeteg ábrázoláson is megtalálható. A kabát derékig vagy kicsit lejjebb ért, és a válla úgymond budgyos volt. Ezt sonkaújnak nevezik, az anyaga pedig valószínűleg posztó. Tehát ennek a kabátnak a neve sonkaújú mándli. Szák Balázs elkészítette ezt a kabátot, a képet köszönöm szépen neki. Hát igazából ennyi lett volna ez a kis különkiadás. Semmi extra, semmi plusz, csak egy kis érdekességként szántam ezt. És ezúton is szeretném megköszönni a több mint 100 lájkolót. Minden jót kívánok a továbbiakban, a második évad pedig valószínűleg januárban kezdődik.